Képes-e megváltozni a narcisztikus, bántalmazó anya? Vagy nem képes, vagy egyáltalán meg akar-e változni? Hát erre a kérdésre, amit nagyon sokszor felteszek magamnak, igazából az a válaszom röviden, hogy nem. Mert olyan sok dolog, olyan sok mindenféle dolog van a füle mögött. Nyugodtan mondhatjuk, hogy vaj van a fején. És hogyha ez napvilágra kerülne, hát az neki egy halálos ítélet lenne. És azért nem tud és nem is akar megváltozni, mert azt az imást, amit ő magáról fölépített, amit ő saját magáról fölépített hosszú évtizedek során a gyerekei előtt, akiket egyébként Kainnak és Ábelnak nevel, erről is majd csinálok egy videót, és hát a környezete előtt is. Ő fölépítette azt az imást, hogy ő nagyon aranyos, nagyon kedves, nagyon jó, segítőkész, cukifalat, és hogy mindig neki van igaza. Tehát ez nagyon-nagyon káros lenne az ő számára leépíteni, és bevallani azt, hogy nem igazán jól működök. És hát ugye ez még találkozik az önzőséggel is, mert ugye a tulajdonságai rengeteg negatív tulajdonsága van, és azért is nem hajlandó ezt megtenni, mert mi az, hogy majd én veszítek, majd hogy én leszek az, aki majd bevallom. Most én nem fogom magamat beáztatni, eláztatni mások előtt, mikor mindenki úgy tudja, hogy én vagyok a szuper csaj. És hát a másik tulajdonsága pedig még a káröröm. És hát ugye a káröröm az adja neki a legnagyobb spirituszt. Mert hogyha tudja, hogy valakinek kárt okozott, az neki örömöt jelent. És hát ebből él. Az öröm forrása az, hogy másokat becsapok, másokat kritizálok, és hát a pletyka. Hát szóval a pletykafészek. Nem tudsz tőle olyan dolgot kérdezni valakiről, akit mondjuk már régen nem láttál, nem hallottál felőle, úgyhogy csak úgy pozitívan érdeklődsz, hogy mégis mi van vele. Tehát mindenkiről mindent tud. Tehát a pletykafészke. És hát visszatérve arra, hogy miért is nem akar megváltozni, a másik oka az is, hogy hazudik. Tehát ő neki a hazugság, ugye a pletykán keresztül, a hazugság az életeleme. És hogyha ő egyszer igazmondó lenne, akkor neki nem lenne tápláléka, energetikai tápláléka. És hát ugyebár ez az energetikai táplálék, ez adja meg neki az egészséget, a jólétet, hát ezért nagyon szomorú egyébként. Hát meg a másik, ha miért is nem tud megváltozni. Mert ez, amit ő csinál, az tulajdonképpen gonoszság. Tehát a gonoszok nem tudnak megváltozni, nem is akarnak. Mert olyan szinten a sátán hatalma alatt és befolyása alatt vannak, hogy egyébként nem tudom, hogy erről tudnak-e, vagy nem tudnak, nagyon sokat gondolkodok rajta. De hogyha én valakinek mindig azt lesem, hogy ő mit tud, milyen energiát tud nekem adni, azt lesem, hogy mit tudok a másiknak az óra alá törni, borsot, akkor nem lehetek jó. Ez lehetetlen. Tehát, hogyha én nem azt nézem, hogy a másiknak az örömöt okozzam, mert ugyebár mi a szeretet? A szeretet a másiknak való öröm okozása. Akár anyagi, akár lélekbeli, akár szellembeli, mindegy, a másiknak az elismerése. És hogyha ő másikat elismer, akkor ő úgy érzi, hogy ő azáltal kisebb lesz. Mert neki, ugyebár a grandiózitásánál fogva, neki szüksége van arra, hogy ő nagy maradjon. Egyébként nagyon szomorú dolgok ezek, és nagyon-nagyon mély sebeket okoznak az emberi lélekbe, mert ugyebár most már, amit úgy régóta is tudtam, de mivel hogy nem vagyok szakember, csak egy áldozat, egy elszenvedő, egy felébredt, egy túlélő, hogy 2 szakpszichológus is megállapította, illetve kijelentette, az emberi kapcsolatok betegítenek meg,
és az emberi kapcsolatok gyógyítanak meg. És hogyha ez az emberi kapcsolatod éppen a családodban, saját anyád, testvéred, apád, rokonságod, hogyha ők téged megbetegítenek, akkor neked teljesen jogod van ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot megszüntesd. Már csak azért is, mert hogyha te benne maradsz ezekben a kapcsolatokban, akkor neked nincsen semmi esélyed arra, hogy meggyógyuljál. Abszolút. Persze vannak olyan helyzetek, amikor nem tudsz kilépni, nem tudsz megoldást találni. Akkor az egy nagyon szomorú helyzet. Mert aki ki tud ebből lépni, annak van esélye arra, hogy meggyógyuljon. De aki nem, az nem tudom, hogy az mire számíthat. Nem akarok senkinek itt vészjósló előrevetítéseket csinálni, de hát minden betegség tudjuk azt, hogy lelki eredetű. És hogyha a másik szívja a véredet, és hát nem is akarja, hogy meggyógyulj, mert a hasznot lesi, az, hogy mit van, hogy mit tud tőled majd elszedni, hogy mit örököl majd, hogyan tudja a te vagyonadat, a javaidat saját maga számára hasznosítani, mert te már feleslegessé váltál. Hát nem tudom. Tehát nagyon komolyan kell ezeket venni. Úgyhogy sajnos nem tudok egyetérteni azzal, hogy nagyon sok férfi a narcisztikus. Lehet, hogy nagyon sok férfi a narcisztikus, de legalább 5-ször annyi narcisztikus nő van. És a narcisztikus férfiak is az én véleményem szerint és a megfigyeléseim szerint a narcisztikus anya felépítményei, vagy a narcisztikus anyának a gyümölcsei. És én szerintem ez a női narcizmus, ez a női irítségből is fakad. Hát nem tudom, hogy a női irítség az miből fakad, de van egy közmondás, vagy legalábbis régi közmondás, nem tudom, hogy mennyire érvényes manapság, hogy a nőknek öltöznek, és a férfiaknak vetkőznek. De hát ugyebár amennyire tudjuk ezeket a gender dolgokat, most már a nőknek vetkőznek, tehát, de ebben most nem akarok belemenni. Igazából, hogy a nők egymásra rendkívül irigyek. Már csak akkor is, hogyha csak egy picivel csinosabb, hogyha egy picivel jobb pasit tudott találni, vagy egy picivel jobban megy az élete. A nők tulajdonképpen egymást meg tudnák ölni egy kanálvízben, és ez nagyon szörnyű. És nagyon sok esetben látom, tapasztalom, hallom és olvasom, hogy a bántalmazó narcisztikus anya a saját lányára is irigy. De persze van, amikor a fiára is. Nekem inkább a narcisztikus anya szempontjából a lányára való irítséggel kapcsolatosan van tapasztalatom. És ez nagyon-nagyon kellemetlen, és nagyon elszomorító és kilátástalan. Elsősorban elkezd irigykedni, amikor még kicsi vagy az apádra, hogy az apád megölel, hogy az apád szeret téged, hogy az apád a tenyérén hordoz, hogy az apádnak te vagy a szemefénye. Hát onnantól kezdve egyszerűen az irigység elönti, és persze, hogy epebeteg lesz. Epés lesz. És hát ugye az is még egy nagyon fontos dolog, hogy az az irigység, ami benne van, azt nem lehet kinőni. Az irigység az egy súlyos betegség. És szerintem mentális betegség. Mert miért nem lehet elfogadni azt, ahogy én vagyok, miért kell a másikat irigyelnem, miért akarjak neki ártani, miért jó, hogyha én ártok neki. Az anya hordozza ezt az irítségprogramot. Már csak az is meglátszik, hogyha mondjuk egy anyának, egy narcisztikus bántalmazó anyának van 2 lánya, az egyiket az biztos, hogy felmagasztalja, a csúnyábbikat vagy a tehetségtelenebbiket, akkor arra nem irigy, de az, aki egy kicsikét viszi valamire, vagy csinosabb, vagy foglalkozik magával, vagy törődik a külsejével, az egészségével, sikeres életet él, na hát arra, de akkor már ketten irigykednek. Tehát
azt gondolom, hogy ez a Hamupípőke című mese, ezt nagyon jó lenne, hogyha ezek az anyák megnéznék, és ráismernének arra, hogy viselkednek azzal a lányukkal, aki aranyosabb, szebb, kedvesebb, sikeresebb, jobb életet tud élni. Úgyhogy én mindig is mondtam, hogy ezeknek a narcisztikus bántalmazó anyáknak, és főleg azoknak, akiknek lányaik vannak, és hogy a lányaik nem jönnek ki egymással jól, de úgy, hogy összesebeztek. Tehát semmi okuk nincs a lányoknak arra, hogy ne jöjjenek ki egymással. Tehát ugyebár ő az anya, aki egymás ellen uszogatja a lányokat, hogy nehogy véletlen az örömüket vagy a boldogságukat lássa. De ezek az anyák szerintem totálisan betegek pszichésen. Hogy honnét hozzák ezt a pszichés problémát, el nem tudom képzelni, hogy milyen programot hordoznak, ezt sem lehet tudni, de hogy ez a program, ez nagyon-nagyon beteges, és nagyon sok kárt okoz, az egészen biztos. Saját magának is egyébként, mert ugye már, hogyha nem szeret, nem tanul, és nem szorong, akkor az egyébként egy narcisztikus jellegű tulajdonság, tehát, hogy nem szorong, sőt, akkor boldog, hogyha a másiknak kárt tud okozni. És ugye a kár, az egyik kár, hogy a két lánya, azok nem tudnak egymással kijönni. És akkor megmagyarázhatatlanul puffognak, durrognak, és hát, hogyha a két lánya egymással mégis kapcsolatba kerül, tehát mondjuk egy családi rendezvény, vagy bármi, tehát olyan fagyos hangulat van, hogy nehogy véletlen a két lány valamit tudjon beszélni egymással. És hát mikor az egyik számon kéri, hogy figyelj már ide, most itt mi a helyzet, nem is vesztünk össze, miért nincs közöttünk jó hangulat, akkor rádveti, hogy te vagy az oka az egésznek, tehát, hogy csak te vagy a hibás egyedül. Természetesen ezt a hibát, vagy ezt a kérdőre vonást, vagy ezt a dolgot rávetíti a fekete bárány lányára, hogy saját magát, tehát maga a narcisztikus bántalmazós anya saját magát védhesse. Tehát, hogy soha ne derüljön ki az, hogy ő az, oszd meg és uralkodj, ő az, aki osztja az észt, ő az, aki beosztja a szeretetet, ő az, aki a másik, tehát a fekete bárány lányának csak kárt okoz, és az aranylányát, az aranygyermek lányát pedig felmagasztalja. Na most ez is egy hamis dolog, egy illúzió, mert ugye abban hisz, vagy abban gondolkodik az aranybárány gyermeke, hogy akkor neki ez így szuper. Pedig egyáltalán nem. Ugyanúgy sérült, csak hát nem mer az anyja ellen semmit se tenni, mert ugye mindent megkap tőle, mindig igaza van neki, és ők ebben a szférában, ebben az atmoszférában leledzenek. Ezzel ellen nincs mit tenni. És hát miért neveli a két gyerekét Káinnak és Ábelnek a narcisztikus bántalmazó anya? Ez is az oszd meg és uralkodjból fakad, mert hogyha a két gyerek jól kijönne egymással, akkor az azt jelenti, hogy mindent megbeszélnek egymással, teljesen jól vannak, és hát ebből esetleg az anyát kiszorítják, hogy az anya nem fogja tudni őket kontrollálni. És hát ugye a narcisztikusnak az első és legfontosabb, illetve hát nincs első, mert van nagyon sok tulajdonsága, amit nyugodtan az első helyre lehetne tenni. Tehát, hogy az oszd meg és uralkodj elmélet, tehát ő neki mindent tudnia kell, és ez úgy működik, hogy az aranygyermeknek a családjával, az aranygyermek lányának a családjával mindenkivel nagyon jobban van. Sőt, még a fekete bárány gyermeknek a családját is teljesen az aranybárány gyermeknek a családjával összebarátkoztatja. A fekete bárányt teljesen kitaszítja, és így tulajdonképpen fájdalmat okoz annak a fekete bárány gyermekének, akire egyébként alapvetően irigy, mert az irigységből fakad a vízén véleményem szerint minden egyes tette, és hogy honnan kezdődik ez az irigység, vagy ez az utálat, nem tudom, az én esetemben szerintem az, hogy engem nem is akartak a szüleim, legalábbis az anyám nem tudom, hogy az apám mi, mert már nem is él, meg se tudom kérdezni. Mitől fél halálosan a narcisztikus? Egyértelműen, hogy a lelepleződéstől, a megszégyenüléstől, és attól, hogy igazából valaki
rájön arra, hogy ő egy narcisztikus, egy rejtetten narcisztikus személy, a mosolygós, a csupa mosoly, a csupa szeretet, a csupa kedvesség, a segítőkészség, a határtalan bűbáj, a határtalan, nem tudom milyen jelzőt adjak még, mögött megbúvó állarcos ember. És igazából a tágkörnyezetében, tehát mit tudom én, falunépe, távoli rokonság, távoli ismerősök, idegenek, munkatársak, azok előtt ő nem fél attól, hogy le lesz leplezve. Ami az egyetlen félelme az, hogy a fekete bárány gyereke egyszer leleplezi. És hát ez egy jogos félelem, mert hogyha már a fekete bárány is manipulálta egész életen, tehát gyerekkora pici születése óta egészen a nyugdíjas koráig, és ez a fekete bárány gyerek mégis valamilyen oknál fogva rádöbben arra, hogy az anyja, a saját anyja, a bántalmazója, és az egész életének a megkeserítője, a kapcsolatainak a tönkretevője, a párkapcsolatainak a tönkretevője, az emberi kapcsolatainak a tönkretevője, a barátságainak a tönkretevője. Na most ezt, hogyha a bántalmazott, tehát a fekete bárány gyerek összerakja magának, úgy 60 éves tájékára, tehát ugyebár egy 60 évesnek kb. 80 éves körül normál esetben az anyja. Na most ez a narcisztikus anya, a bántalmazó anya 80 éves korára borzalmas lelkiállapotba kerül, és borzalmasan még sokkal jobban gyűlöli a világot, és legfőképpen azért gyűlöli a világot, mert egyre jobban fogy az idő, az a tér, ahol ő garázdálkodhat, és ahol ő tulajdonképpen kifejtheti a hatalmát, és az oszd meg és uralkodj dolgokat tudja folytatni, ami neki tulajdonképpen egy spiritus, ami az energiát adja. És hát a másik pedig az, hogy úgy akar megmaradni a család minden tagja előtt, hogy ő a szent, a sérthetetlen, az aranyos, a kedves, a segítőkév, a cuki mama, a cuki dédi, a legjobb ember a földön. Tehát ő neki ezt a képet mindenféleképpen meg kell tartani. Na most ahhoz, hogy ezt a képet meg tudja tartani, ugyebár a fekete bárány gyerek, aki felfedezte azt, hogy az anyja egy rejtetten narcisztikus, gonosz személy. Na most az egyetlen és utolsó célja, hogy ezt a gyerekét elpusztítsa. Mert ő az egyetlen személy, a manipulált családtagok és a manipulált rokonságban, aki tulajdonképpen az anyjának a teljes vertikumát, a teljes viselkedésének a vertikumát felfedezte, összerakta, és ne adj Isten, még el is mondta egy-két helyen. Na most ebből következően, amikor már a fekete bárány gyerek felfedi az anyjának a tulajdonságait, na most onnantól kezdve a fekete bárány gyerek az olyan szinten lesz kitaszítva, és most már nyilvánosan, mert egyébként rejtettem mindig is ki volt taszítva, csak ugye nem tudja a legtöbb esetben a fekete bárány gyerek, hogy mi folyik, mert annyira finoman manipulálja az anyja, a narcisztikus, a bántalmazó narcisztikus anya, olyan finoman manipulálja még a fekete bárány gyermekét is egy egész életen át, hogy egyszerűen nem képes a fekete bárány rájönni erre, de hogy múlik az idő, annyira sürgetővé vált az anyának az, hogy ő abban a képben maradjon meg, amit ő 60 év alatt, 80 év alatt felépített saját magáról, hogy ezt csorbát ne szenvedjen, hogy a fekete bárány gyermekét azt a családból teljesen el kell távolítani. Minden áron. Tehát ilyen nincs, hogy csak egy picit vagy nagyjából, tehát mindenféleképpen teljesen el kell távolítani, hogy nehogy valami zavaró tényező legyen, hogy igazából neki fontos az, hogy megmaradjon az az én kép, őróla, mindenkiben, hogy ő a cuki, az aranyos és a kedves, és ezt még életében elintézi
hogy annyira bemocskolja, befeketíti a fekete bárány gyermekét egy élethosszigra, és ugye a fekete bárány gyermekének a 3. életszakaszát is olyan szinten megnehezíti, meg befeketíti, hogy ez adja neki az életörömöt. És miért hisz az egész család, az egész rokonság, a környezet, mindenki neki hisz? Miért? Azért, mert a manipulatív énjével, a manipulatív karakterével, a bűbájos arcával, a boszorkányi viselkedésével tulajdonképpen mindenkit megtéveszt, mindenkinek beadagolja alattomos módon, hogy a fekete bárány az nagyon rossz, az beteg, az bolond, az nem tudom én milyen jelzőket használ még, de ezt is alattomosan adja tudtára a környezetnek. Tehát nem úgy jelenti ki, hogy most az X lányom, akit nem szeretek, az egy szemét, az egy nem tudom én mi, hanem különböző történeteken keresztül befeketíti, bemocskolja. És hát ugye az is egy nagy probléma, hogy azok az emberek, akik a másikról mindenféle megkérdőjelezés nélkül elhisznek valamit, tehát hogy nem járnak utána, de azokkal az emberekkel is szerintem baj van. De hát ugye a narcisztikus ezeket az embereket szereti, akik manipulatívak, akik hisznek neki, akik nem hajlandóak, vagy nincs is idejük rá, hogy utána nézzenek annak, hogy most ez valós dolog, vagy hazugság, vagy manipuláció, vagy kitalált dolog. Hát azért, mert a narcisztikusnak ez egyetlen egy nagy fegyvere, hát több is van persze, de nem is tudom, tehát nem tudom egymás alá tenni ezeket a tulajdonságokat, hanem csak egymás mellé. És azért a fegyvere, a manipuláció, a kontroll, az összes családtagnak tulajdonképpen a kontrollja. Csak ugye az összes családtagot, akiket ellene húszogat a fekete bárány gyerek ellen, azokat úgy manipulálja, hogy őket nagyon-nagyon még finomabban, hogy nehogy észrevegyék azt, hogy velem valami nincs rendben. Mert mihelyt valaki észrevenné, hogy ő vele valami nincs rendben, akkor ugye az a veszély fennáll, hogy a valaki az egész családból, valaki mégis egy személy legalább, ami ugye nem fordult idáig elő, mert mindenki, tehát nincs olyan, hogy valaki mellé állna normál esetben mellé állna a bántalmazottnak, tehát a fekete bárány gyermeknek, de ha mégis ez az eset előfordulna, hogy az ő tulajdonságai napfényre kerülnének, és kiderülne az, hogy ő egy manipulatív személy, és elkezdenének a családtagok gondolkozni arra, hogy mégis akkor most mibe is vagyunk mi, hogy akkor miért is van az, hogy az XY gyermekét, az első gyermekét ennyire gyűlöli, és ennyire nem akarja szeretni, és hogy ennyire kitaszítja, és hogy nekünk ennyire kell utálnunk ezt a fekete bárány gyereket, az nagyon-nagyon hátrányos lenne a rejtetten narcisztikus bántalmazó anyának, és ezt akarja elkerülni az örök életen át, az egész életen át tartó manipulációval. És hát miért hisznek a családtagok, a környezet mindenki neki? Mert őróla fel se lehet tételezni azt, hogy ő egy beteg ember. Tehát, hogy ő pszichésen valahogy nincs jól összerakva, hogy valami az agyába elcsúszott. Hogyha ez kiderülne, hát az neki ez egy olyan borzalmas nagy szégyen lenne, hogy mert egyébként szerintem ők érzik azt, hogy valami nincs rendben velük, bár ugye nem tudok az ő lelki világukba belehelyezkedni, de szerintem valamit biztos, hogy éreznek az ő viselkedésüket illetően, mert szisztematikusan mindig ugyanazt csinálják. Tehát ez a lelepleződéstől való félelem, és hát ugye, hogy miért is manipulálják a környezetüket? Pontosan azért, hogy nehogy véletlen kiderüljön az, hogy ők egyáltalán nem jól működnek, és hát ugye ez a hosszantartó, évtizedeken keresztül tartó, évtizedeken keresztül tartó manipuláció, ez nekik nagyon sokat hoz. És hát ugye a narcisztikus, ilyen 80 éves körüli anyák, ők aztán sehova nem mennek szinte. Ők mindig egy bizonyos körbe vannak, és ugye ott nagyon könnyű kialakítani egy manipulatív közeget,
Tehát, hogy nem változtatnak lakóhelyet, nem változtatnak baráti kört, senkit nem változtatnak, maradnak abba a faluba, ahol mindig is éltek. Így tudják csak azt elérni, hogy holott ők szeretnének ugyanúgy menni, csak hát ugye ez milyen óriási munka, hogy most elhagyom azt a környezetet, ahol eddig éltem, ahol mindenkit megmanipuláltam, ahol mindenki nekem hisz, ahol mindenki tudja rólam, hogy én vagyok a legszuperebb, a legaranyosabb, a legkedvesebb, a legcukibb, a legebb nagymama és dédi az egész falu előtt. Ők tulajdonképpen szeretnének ide-oda elmenni, de nem tehetik meg, mert hát egy óriási munkát kellene kifejteni egy új közegbe, ugyanezt megcsinálni, és nem biztos, hogy sikerülne, sőt, biztos, hogy nem sikerülne, amikor már Magyarországon is nagyon sokan vannak, akik elkezdik felfedezni azt, hogy a narcisztikusok, ezek milyen típusú emberek. De ugyanakkor a fekete bárány lányát, fekete bárány gyermekét, aki világot lát, aki fejlődik, aki megtesz mindent, hogy az élete jobb legyen, mert ugyebár lehet felfogni ezt egy menekülésnek is, de ez nem menekülés, mert a mai világban azért milyen jó, hogy az ember tud világot látni, nyelveket megtanulni, más országot megismerni, más kultúrát megismerni, más emberekkel megismerkedni, más dimenzióban élni, és hát élni az életet, mert hát ugye egy életünk van. Most miért kellene feláldozni a fekete bárány gyermekének az életét az anyjáért? Miért? Azért, mert a világra hozta? Azért, mert adott neki enni? Azért, mert tanította? Most miért kell ezt? Meg egyébként is, hogyha ezt nem önzetlenül tette, hanem valamilyen viszont ajándék, vagy valamilyen viszont teljesítés miatt tette annak idején, hát akkor az már régen rossz. Hát akkor az biztos, hogy üzletnek tekintette, hogyha most van nekem egy gyerekem, aki majd vigyáz rám valamikor, amikor én öreg leszek. Hello? Hát ezért ne hozzon senki se a világra gyereket. Ezért senki. A gyerek, akit én világra hozok, azt azért hozom világra, mert szeretem, és gondoskodok róla, hogy őnek is jó élete legyen, és amikor eléri azt az időt, hogy önállóságra legyen képes, akkor viszont nyugodt szívvel és boldogan elengedem, hogy akkor ez az ő élete, én teremtettem, igen, de nem a tulajdonom. És nem várom el tőle azt, hogy majd nekem visszaadja. Ha visszaadja, örülni fogok neki. De hogy nem várom, nem teszem rá ezt a terhet a nyakára, hogy akkor majd ő lesz az én segmosóm. Hát nem így működik. És a narcisztikus anyák sajnos ezek így csinálnak, és nagyon sokszor a bántalmazó anya az abban érdekelt, hogy a gyerekét ne engedje el, hogy örökké a kiszolgálója legyen, hogy örökké a hatalma alatt maradjon a gyerek, és hogyha ezt a gyerek nem úgy teszi, ahogy az anya szeretné, ahogy ő elképzelte a születésétől fogva, a gyermek születésétől fogva, na ott onnantól kezdve egy ellenség. Tehát annyira sokrétű ez a narcisztikus, bántalmazó anyaviselkedés, hogy ezt ebben a videóban ki se tudnám fejteni. Mivel nem vagyok podcaster, nem vagyok semmiféle olyan filmkészítő, vagy bármi, aki ezt nagyon profi módon meg tudná tenni, csak egy egyszerű nő, aki egy ilyen anyának a szégisze alatt ért 62 évet, hát szóval ezt azért kell, hogy elmondjam, hogy lehet, hogy van köztetek is olyan, aki hasonlóban, mert látom a kommenteket is, hogy azért előfordulnak hasonló esetek, nem vagyok egyedül ebben. Mivel, hogy nem mondhatom el senkinek, így elmondom hát mindenkinek. És hát hogyan teszi cinkossá a környezetét a narcisztikus bántalmazó anya, rejtetten narcisztikus bántalmazó anya. Tehát mindenki a cinkos akárhogy legyen. Tehát mindenkinek egyet kell vele érteni. Tehát olyan nincs, hogy valakinek más a véleménye. Amennyiben ezt mindenkinek a tudtára adja, és amennyiben valakinek a családból, a környezetből, a rokonságból, a faluból, az ismeretségi körből, hogyha valaki nek más véleménye van, akkor azt megint megtorlás követi. Sőt, ugye hát cinkossá tesz mindenkit. Még az áldozatnak a gyerekeit is cinkossá teszi, és úgy, hogy nehogy megmond anyádnak, nehogy szólj neki, nehogy. Tehát igazából, mert nyílt konfrontációra ő nem képes. Tehát, hogyha becsületes, őszinte lenne, akkor odaállna a lánya elé, akit nem szeret,
a fekete bárány lánya elé, és akkor megmondaná neki, figyelj már, te veled ez és ez a bajom. Ezt felejtsd el. Tehát az neki, mert egyébként, hogyha ezt így előadná, akkor ugye semmi esélye nincs arra, hogy ő győzzön, vagy hogy ő nagy maradjon. Neki mindenféleképpen kellenek azok a manipulatív emberek, azok a cinkosok, akik némák maradnak, és végrehajtják az ő akaratát, az ő kívánságát, a bántalmazást, tehát hogy átadja a bántalmazást ezeknek a cinkosoknak.